Emelkedők és a változó időjárási körülmények komoly állóképességet és taktikai érzéket követelnek a résztvevőktől. Hát nagyon jól alakult számomra, ugye sikerült nyernem, egy nagyon hosszú szóló után, mondhatni féltávtól egyedül jöttem, és nagyon kemény volt szembeszél is, hosszú emelkedő, de nagyon jó tempóval sikerült haladni, úgyhogy nagyon örülök ennek a mai napnak. Ismerős a pálya, most indultam harmadjára is ez a versenyen, de régebben Egerben laktam, úgyhogy nagyon sokat jártam erre, ismertem szinte minden méterét. Nem nagyon volt igazából kifejezetten stratégia, ugye 2 távon versenyeztek a versenyzők. Az én csoportomban, ahogy így kiderült, a legtöbben 2 körön voltak, úgyhogy igazából Mátraházáig szerettem volna mindenképpen az élcsoporttal eljönni. Nem volt egy ilyen szökés betervezve, de hát így alakult. Hát ugye én csak a 91 km-es rövidebb távon indultam, a Gran Fondo távon talán majd jövőre. A Gran Fondókon mindenképpen többen indulnak, hiszen ezek a legnagyobb versenyek, és itt általában hosszabb távokat is megyünk. Ugye most 160 km, de volt már idén 120-170 km-es is, tehát ezek távban, kihívásban mindenképpen nagyobb kihívással állítják az embert. A Gran Fondo azonban nem kizárólag az eredményekről szól. A közös kerékpározás élménye, a közösség és a sport szeretete legalább olyan fontos része ezeknek a hétvégéknek, mint maga a verseny. Ahhoz képest könnyebb volt, mint amire számítottam. Az időjárás ez nagyon jó volt. Szeles volt, de hál' Istennek nem kellett szólót nyomnom olyan hosszú távon, úgyhogy abszolút így kényelmes volt, tudtam is pihenni. Az első emelkedő azért az egy kicsit kivett belőlem, de hál' Istennek meg tudtam magamat szívni, úgyhogy így a második emelkedő az már gyerekjáték volt, úgyhogy jó érzések voltak. A párommal szoktam biciklizni, ő a legnagyobb motivációm, és tőle kapok edzéstippeket, nagyon támogat, és szerintem ennek volt köszönhető, hogy ilyen könnyen ment az egész. Dolgozunk is mellette, de amennyire engedi a szabadidőnk, akkor mindig megyünk és tekerünk. A rendezvény jelentősége ugyanakkor messze túlmutat egyetlen hétvégén. Az ilyen események egyszerre erősítik a hazai kerékpáros közösséget, sportturisztikai vonzerőt jelentenek és lehetőséget adnak arra is, hogy a fiatal versenyzők biztonságos körülmények között szerezzenek versenytapasztalatot. Én fantasztikusannak tartom azt, hogy Magyarországon most már 3 olyan verseny is van, a Tour de Mátra, a Tour de Zalakaros és a Balatonfondó, ami komoly mennyiségű külföldi versenyzőt is vonz, és egyre többen indulnak el ezeken. Azt gondolom, hogy ezek azok a versenyek, amelyek a kerékpársport alapját tudják képezni, különös tekintettel arra, hogy U19-es, U17-es korosztályok ingyen indulhatnak, és gyakorlatilag utánpótláskorú versenyzők biztonságos körülmények között gyakorolhatnak és versenyezhetnek. Én azt gondolom, hogy egy nagyon nagy előrelépés a kerékpársport szempontjából, hogy így megerősödtek ezek a versenyek. Nekem ez már 4. alkalom volt, tavaly a hosszú távon mentem, idén kicsit kevesebbet tudtam tekerni, de összességében átlagwattban, meg átlagsebességben nem volt olyan rossz. Azt gondolom, hogy kifejezetten jó időnk volt, ennél jobbat kívánni is el lehetett volna. Tavaly megsültünk, idén viszont ez a 20-22-26 fok, ez ideális volt. Azt gondolom, hogy mindenki jól érezhette magát. Én nem láttam balesetet se útközben, én nagyon bízom benne, hogy mindenki épségben, egészségben beérkezik, és nagyon jó élményekkel fog innen a Mátrából hazamenni. A Tour de Mátra idei sikere azt mutatja, hogy Magyarországon egyre nagyobb az igény a magas színvonalú amatőr országúti versenyekre. A hazai és a külföldi résztvevők, a 3 napos lebonyolítás és a nemzetközi kapcsolódás egyaránt azt jelzik, hogy a Gran Fondo mozgalom itthon is tartósan megveti a lábát, és fontos szerepet tölthet be a kerékpársport további fejlődésében. Végül lássuk, milyen programok várhatóak a következő hetekben. A műsor támogatója a Szerencsejáték Zrt.
Emlékezzünk együtt Nándorfehérvár hőseire. A középkori Magyar Királyság egyik legfényesebb győzelmének napján, július 22-én a Közmédia tematikus műsorokkal várja Önt egész nap. Történelmi események, tények, legendák és az utókor emlékezete a művészet és a kultúra tükrében. A Nándorfehérvári Diadal napja, július 22-én a Közmédia csatornáin. Az amerikai kontinensen a tudomány, a kultúra és a történelmi emlékezés fontos magyar szereplői élnek. Világhírű magyarok, akik sokat tettek a magyar szellemi és kulturális örökség továbbadásáért. Csizmár Edina és Ancsics Csaba dokumentumfilm sorozata. Amerikában jártunk. Mestersége címere. Minden hétfőn dupla részekkel a Duna Worldön. A következő műsor megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Lágy Cartedor jégkrém. Szórd meg gazdagon ropogós darabkákkal. Új Cartedor Soft and Crunchy. Fedezzétek fel együtt. Nem kell a visszaváltó automatához rohannod. Itt a SodaStream. 1, 2, és kész. Mindig frissen. Készíts ikonikus Pepsi, Mirinda és 7-Up italokat a saját konyhádban. SodaStream. Nyerj a SodaStream-mel. Cserélj eredeti patronra és regisztrálj. patroncsere.hu. Győzd le igazán hatékonyan a fájdalmat. Válaszd az új Nurofen Duót, amely egyesíti két jól ismert hatóanyag, a paracetamol és az ibuprofén erejét. Ezáltal gyorsabb, tartósabb és hatékonyabb, mint a hagyományos fájdalomcsillapítók. Az új Nurofen Duo már 5 perc után felszívódik, és akár 9 órán át hat. Nurofen Duo. Szintlépés a fájdalomcsillapításban. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Ilyen, amikor végre kijön a matek. Mutatjuk a 4-est, ami nem csak jó, hanem egyenesen kitűnő. Ez a bejövős 4-es a Mekiben 1990 forintért, ami nálad is átmegy majd a teszten. A nyár íze mindenkinek más. És pont ettől tökéletes. Neked milyen a nyár íze? Ne maradj le a limitált csomagolásokról, és éld át a nyár ízét a magad módján, a Pepsivel. Tölts fel nyári pillanatokat és nyerj fantasztikus nyereményeket a játék.pepsi.hu oldalon. A Piktől a Pakkig, a Ripstől a Ropszig, a Slussztól a Passzig. Itt a fájdalom és gyulladás csökkentő Apranax Dológél naproxénnel és hűsítő mentollal. Apranax Doló. Mozogni újra jó. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. 1981-ben 4-1-re nyert a magyar labdarúgó válogatott Norvégia ellen, és így csoportelsőként jutottunk ki a spanyolországi világbajnokságra. Azt a feledhetetlen 90 percet örökíti meg az egykor nagy botrányt kavaró klasszikus portréfilm a Szőke Szikla szemszögéből. És Mészöly Kálmán a kapitány. Vasárnap este a Duna Worldön. Néha az érzelmeknek ez is csak olyan álmodozás. Csak azt tud parancsolni, a cserét hallgat, ha gazda szól. aki igazán szeret. Nem az emberek rosszak, a világ rossz. Tolnai Klári, Tordi Géza, Agárdi Gábor, Dajka Margit, Páger Antal. Akiket a pacsirta elkísér. Pénteken 19 óra 25 perckor a Duna Worldön.
Kállai Ferenc egyenesen őstehetségnek titulálta, akiben minden eredeti, és mi nagyon vágyunk arra, hogy Szarvas József, aki a mai